Az ideális jelölt Zsofai Klára. A legilletékesebbeket kérdeztük meg arról, milyen tények szólnak mellette. Azt bírom anyában, hogy olyan vagány és belevaló. Az ő életében a sárkányrepülőzéstől a barlangászásig minden belefér. Sőt, még azt is bemeri vállalni, amit én akarok. Azt szeretem anyában, hogy nagyon okos és művel. Szereti az irodalmat, a színházakat és a művészetet, és miatta zenélünk mindannyian. Azt tetszik anyában, hogy olyan csinos. Arra is van szeme, hogy minden szép legyen. Együtt szoktunk díszíteni, és arra is figyel, hogy amikor én csinos akarok lenni. Nekem az a jó anyában, hogy olyan finomakat süt föl, és szereti más finom falatjait is. Sok étteremben ettünk már együtt. Zsófai Klára vagyok, eredeti végzettségem szerint tanár. Budapesten élek férjemmel és 6 gyermekemmel, akik közül a 2 legkisebbel éppen gyesen vagyok. Elég idős vagyok már ahhoz, hogy egy szépségszalon szolgáltatásán észrevegyem, hogy az valóban használ-e, de elég fiatal ahhoz, hogy a bónuszbrigádnak akár valamelyik vadajánlatát is kipróbáljam. Előnyöm az, hogy tapasztalt vagyok. Rengeteg különböző kihívásnak kell nap mint nap megfelelnem, kiválóan szervezek, és rutinom van az írásban. Ja, no, mi anya? Vizi!